Nem tudhatom, hogy másnak e tájék mit jelent. Nekem szülőhazámit, e lángoktól ölelt kisország, messzeringó gyerekkorom virága. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem testem is majd e földbe süppede. Itthon vagyok, s ha néha lábomhoz térdepelet egy bokor, nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton. S tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalokról csorgó, vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térképet állj, s nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály, annak mit rejte térkép, gyárat, s vagy laktanyát, de nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelít tanyát. Az gyárat lát a látsőn, és szántóföldeket, míg én a dolgozót is, ki dolgáért remeg. Erdőt, füttyös gyümölcsöst, szőlőt és sírokat, a sírok közt anyókát, ki halkan sírogat. S mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárüzem, az bakterház, s a bakter előtte áll süzen. Piros zászló kezében, körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor hempereg. És ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban, hol méz, hol áfonya. S az iskolába menvén, a járda peremén, hogy ne felejjek aznap, egy kőre léptem én. Ím, itt e kő, de föntről e kő se látható. Nincs műszer, melyel mindez jól megmutatható. Hisz, bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép. S tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp. De élnek dolgozók itt. Költők is bűntelen, és csecsszopók, akikben megnő az értelem. Világít bennük, őrzik, sötét pincékbe bújva. Még jelt nem ír hazánkra, újból a béke újja. S folytott szavunkra majdan, friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat borítsd ránk, virrasztó éj fellek.